vezérlőkkel kapcsolatban két fajtát különböztettünk meg, a belső memóriás, illetve az élőkép lejátszására alkalmas vezérlőt. Ez itt a kezemben egy hagyományos belső memóriás lejátszó. Ezt beszoktuk építeni a LED táblába, viszonylag kis méretben. Erre Wi-Fi-n vagy kábelen keresztül töltjük rá a tartalmat, és belső memóriából lejátsza. Másik nagy csoport, az pedig az élőképre alkalmas lejátszó, mint például itt, ez egy videóprocesszor. Ez csak és kizárólag élőkép lejátszására alkalmas, tehát kamerát rákötni, vagy akár egy laptopot, és akkor a laptop képét tükrözi, vagy TV-boxszal tévéadást lejátszani. Ez rendkívül sokoldalú, és nagyon sok csatlakozó van rajta, így a hagyományos HDMI, VGA, DVI, DP, SD is, USB-ről is játszik le tartalmat. Illetve van egy úgynevezett hibrid, egy dual mód lejátszó, az esetek 80%-ában ezzel szerelünk LED falakat. Ez belső memóriából is játszik le tartalmat, illetve emellett HDMI-n keresztül élőképre is alkalmas. Ugye ennek hátránya a videoprocesszorhoz képest, hogy nincs annyi csatlakozója, viszont HDMI-n keresztül ugyanúgy lejátszik, akár tévéadás, vagy laptopot is tud tükrözni, vagy akár a kameraképet is le tud játszani. Egyetlen gombnyomással tudunk váltani a belső memóriás és az élőképes lejátszás között. Ehhez biztosított szoftveren keresztül lehet feltölteni rá a tartalmat, ezt ingyen és bérmentve biztosítjuk. Használata rendkívül egyszerű, csak egy alap Windows ismeret szükséges hozzá, illetve számítógépes ismeret. Használatát megtanítjuk, és onnantól kezdve magunk tudjuk elvégezni a feltöltést.